Hello, sziasztok! Én trollolololol vagyok. Az a gyerek meg franc tudja ki! Most ráírok egyet. Figyeljétek. Na figyeljetek! Oké. Na mit szóltok hozzá? Ha? Maja a méhecske, az konkrét. Egészségesen. Na valamit be akarok állítani. Kép. Biljegy, anyád. What the hell? Anyád az RPG szerver, videó. Általános megnyitás. Cucc kombon a csősz.